Sziasztok, én Andix vagyok, és itt van velem Eduka 1, 2, 3, 4, 5. Hello! És megint itt vagyunk, ez a Team Fortress sorozatunk harmadik része, amiben megint játszunk egy jót. Most második be tudjuk mutatni, nem? Na? Hát Ö, abba gyűlne már össze ember. Kék vagyok, yeah! Én is kék, én meg nehéz Azt tüzér hittem leszek. medik gyere, medik. Na? Yes. Bocsi, a csúnya szóért. Gyere, Randix, kövess, mert én jobban harcolok, mint azért egy sima nehéz tüzér, és azért gyere, Randix, állj meg! Na, azt megölöm. Kiütött meg, hallod? Aha, hogy Zek 2. De hallod, ez hackes, vigyázzal a gyerekkel. Mm. Meghaltam. Vagy hol vagyok? Ja. Log. Nekem nincs. Fú, várjál. Hallod, X-X Rondó, meg itt jön, azt támad mindenkit. A kékek mindig jobbak, de ezek az X-X Rondó, meg ezek, hogy is felhúzzánk mindet, mivel ők az... Hát ők az első. Aha, hogy te itt vagy, édes drága fiacskám. Jó. Hallod, ez remélem nem ezek 2. Nagyon jó játék. Mi ez? Éppen amire kimondtam. Mi? Nagyon jó játék. Akkor várj, kiírom, hogy gyertek Arena 2. Na, vannak Arena 2-esben is. Hát akkor én is vagyok. Mi legyek? Hát jó van, hát itt senki, hallod? Ez nem fog elindulni, ebbre várhat. Hát ez nem üzemel, emberem. De menjél ma innen, Markos. Akkor én viszont megyek egyesbe. Oké, én már bementem. Ugye leszel medik? Aha, Végre? esik az eső. Ja, de tudtad, hogy én nem hallom az esőt, de mindent hallok, csak az esőt nem. Hát Pedig mert fullos a hang. ki van kapcsolva a hangod. Nem, hallom, hogy lépek meg minden. Az esőt azt pedig nem hallom. Érted? Ez nem tudom mitől van, de már egy ideje nem hall. Au, ez fajt. Hé, én villámoztatok! Au, Viktor megölt, de hát ilyenkor bebegolok. Jó van, hát úgy. Jó, most nem a bebegolásra fogom, de... Bebegolok. Így. Egyébként hamarosan el fogjuk kezdeni a... Mi az? Hunger Games sorozatunkat is, úgyhogy... Tényleg? Velem? Aha. Hát Ja, még amivel én mondtam. Jó, akkor nekem úgy jó. Hunger Games sorozatban mennyi lesz így? 3-4? nem tudom. De ha már egyszer játszunk, akkor ez nem ilyen gyorsított lesz, meg zene alatt lesz, ugye? Hogy meg azért egy videó azért 20 perc, nem? Hát nem akarok Kurva. nagyon sokat. Na mindegy, akkor szerintem ennyi lenne a harmadik rész, hamarosan folytatjuk. Sziasztok! Hello?